Gyors, tiszta és professzionális, ha ablakcsere, akkor Internorm. Képzett szakembereink a megbeszélt időpontban érkeznek otthonába. Az ön otthonának védelme érdekében gondosan előkészítjük a munkaterületet. Védőfóliákat terítünk le, és letakarjuk az érzékeny területeket. Ezután eltávolítjuk a régi ablakokat. Az ablakszárnyakat óvatosan kiszereljük, a kereteket pedig precízen lebontjuk. Ügyelünk arra, hogy ne sérüljön a falazat. A pontosság és az odafigyelés kiemelten fontos számunkra. Ezután alaposan megtisztítjuk és ellenőrizzük a felületet. Következik az új ablakok beszerelése. A-keretet pontosan beállítjuk és csavarokkal rögzítjük. Az optimális hőszigetelés érdekében az ablakcsatlakozásokat habbal töltjük ki. Az új ablakszárnyakat ezután beszereljük és tökéletes működésre állítjuk be. Egy átfogó ellenőrzés biztosítja, hogy minden hibátlanul működjön. A beépítést követően elvégezzük az ablakok és a munkaterület alapvető tisztítását, eltávolítjuk a védőfóliákat, és tiszta, rendezett otthont hagyunk magunk után. Végül bemutatjuk önnek az új ablakok funkcióit és kezelését. Csökkentse az energiaszámláit Internorm felújítással.